sós, hogy Szerintem én nem. És anyu, nekem meg az orromon felment, na? nekem is az orromon. De az nagyon szar volt, már bocsánat, de... Anyu, mi lesz az ebéd? Vinni. Lazanyát lehet? Figyelj, most vagy ebédelünk és este eszünk hideget, vagy most hideget eszünk és este ebédelünk. Hideget eszünk most, és Te, döntsétek, ez nekem teljesen mindegy. Gergő, te hogy akarod? Nekem mindegy. most, és... Nekem mindegy. Én meg meleget akarok. Csak valami egységeset kéne azért, hogy tehát eldönteni. Hideget. Nekem tök mindegy, melyiket választjátok. Meleget akkor. Emeső. Igen? De sós az orr. Az orrom tele van sóval. Mama, Vivi. Még egyet ugrálhatok. Ugorja. Mosolyog, Misike. Misike.